A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Támogatónk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Sziasztok, üdv mindenkinek! Azt gondolom, hogy a mai nap folyamán azoknak fogunk igazán kedvezni, akik az autósport iránt nyitottabbak vagy érdeklődőbbek. Én azt gondolom, hogy a nézőink nagy többsége ilyen. Hát amit láthattok mögöttünk, sok-sok színes autó, vendég, lesz majd másik vendég a másik autóhoz. Először egy Suzuki hibriddel fogunk kezdeni, ami egy viszonylag új világa a magyar rallycrossnak, hiszen a tavalyi év folyamán indult el a bajnokság 2020-ban, a Covid évében. És itt van mellettünk Burkus Egon, aki ennek a bajnokságnak a kitalálója, aki azért az aszfaltot sok irányból ismeri, hiszen a pályaversenyzéssel kezdte a pályafutását, akár mint csapatvezető, akár mint megálmodó, és aztán egyszer csak rájött arra Egon, hogy ezekkel a Suzukikkal, ha már újabbat használunk ugye a pályán, akkor valamit kellene kezdeni, és jött egy ilyen, hát nem tudom milyen becsípődés, hogy hibridet kell gyártani, és át kell állni a sötét oldalra, és rallycrossozni kell vele. Egon, először is köszönjük, hogy elhoztad az autót nekünk, és kezd el egy kicsit bemutatni, hiszen ez nekem még nagyon új, fogalmam nincs, mit tud. Én köszönöm. Ugye maga az alap az a 2014-ben bemutatott kupás Suzuki, amit akkor a pályára építettünk, és mivel 2 évvel ezelőtt már az új 1.4 turbóból csináltuk a pályaautót, ezért felszabadult egy-két ilyen autónk, és Vaskó Jani barátom keresett meg ezzel az ötlettel, hogy ők fiatal egyetemistákkal kísérleteznek egy Peugeot-n már 2-3 éve, építettek egy prototípust, és nagyon jól működik, és mi lenne, hogyha ezt beleépítenénk egy ilyen kupás autóba. Csináltunk egy prototípust, kipróbáltuk, borzasztóan tetszett, és utána gyorsan építettünk 6-ot belőle. Hogy képzeljük el, hogy hogyan hibrid, mert ha jók az értesüléseim, igazándiból a 4 kerék egymástól szinte függetlenül dolgozik. Így van. Az elejét meghagytuk a kupás Suzukinak, tehát 140 lóerő szívómotor 1.6, és hátra pedig 2 agymotor került be. Jobb oldalra a padlóra került be az akkumulátor, amely egy 117 voltos, szintén egy hazai fejlesztésű, hazai építésű akkumulátor, és van egy kis vezérlődoboz hátul a pótkerék helyén, ami a 2 villanymotort hajtja, és a gázpedállal van összeszinkronizálva az egész. Milyenek voltak az első év tapasztalatai, hiszen nagy neveket is bele tudtatok rántani a bajnokságba, és én azt gondolom, hogy látványos futamokat vívtak vele a versenyzők, de mondjuk szerelői, tulajdonosi oldalról milyen az emlék? Hát nagyon izgultunk, mikor elkezdődött ez az egész, azért mi is új vizekre elvesztünk ezzel a hibrid technológiával, de szerencsére borzasztóan jól vizsgázott az autó, és aminek külön örülök, hogy bárki kipróbálta, akik tényleg tapasztalt versenyzők és akár komoly autókkal versenyeztek, mindenki úgy szállt ki belőle, hogy meglepődött, és hogy nagyon kellemesen jól viselkedik az autó. Hát van itt nekünk 2 tapasztalt versenyzőnk, úgyhogy most hozzájuk fordulok. Szerintem versenyautóból az első hibrid, vagy legalábbis majdnem biztos vagyok benne az elmúlt x ezer évünkben, és 450 autónkban. Csabi, mit vársz egy ilyen nagyon-nagyon új fejlesztéstől? Én nagyon kíváncsi vagyok mindenféle tekintetben, hogy mit fog tudni. Ugye így már összkerékhajtású, ha úgy tetszik. Teljesítménye is jó, ugye a villanymotor, láttuk már elektromos autóknál, hogy azonnal leadja a teljesítményt, a nyomatékot, tehát biztos segít kigyorsításon, úgyhogy nagyon izgalmas, és ugye Egonék eleve ezre a pályára is állították be az autót, hiszen a rallycross megy itt Kakucson, tehát hogy most már nem is teljesen pálya setup van az autón, úgyhogy biztos vagyok benne, hogy mint alapautó is jobb lenne, úgyhogy én tényleg kíváncsi vagyok. János, te, aki egyre közelebb állsz a rallycrosshoz, és nagyon szereted ezeket az autókat, igaz, hogy 2 kerékkel vagy igazán gyors, igen. Mit vársz ettől a hibridtől? Leszedjük a hátsót. Mondjuk lekötjük a hajtást. Egyébként le lehet kapcsolni a hátulját, ugye most előbb mutogatták. Akkor szarul mész, lekapcsoljuk. igen. Igazából ugye én mentem viszonylag sokat a Egonék féle az eredeti kupással, a pályaverzióval, és én azt szerettem. Tehát, hogy nem egy ilyen őrült erő volt, de ugye sper volt benne, tök jó áttételezése volt. Tehát merev autó, tehát én szerettem ezeket a kupás Cliókat. Azt is, de gondolom a Swiftet is. Igen, a Swiftet. Ez meg egy plusz, tényleg egy olyan plusz, amire az ember így kíváncsi, hogy ez most mennyit ad hozzá. Tényleg most így Egonnek magyarázta ugye a szerelője, hogy pontosan egy külön pótméter, mert engem ez a műszaki oldala is kicsit érdekel, és hogy tényleg ez a finom hangolás hogy sikerült, mert maga tényleg ez egy ilyen
új irányzat, és tudjuk, hogy ugye majd mindenki ilyet tervez, de mégis Egonék az első, aki ezt meg is építették, hogy ki lehet próbálni, és hogy biztos izgalmas lesz. Ezért különleges, hogy itt van, játszátok le, hogy ki kezd. Mint versenyautó szokásos metódus fogjuk követni, hogy csak ott beszélgettek és egymást cserélitek, ki kezdjen. Én megyek szívesen először. Menjél. Egyébként milyen plusz súlyt képvisel ez az egész berendezés benne? Nagyon picivel lett nehezebb, mint a kupás autó, mert megpróbáltunk a rallycross szabályainak megfelelve kiszedni súlyt az autóból. Aha. Úgyhogy a kupás autó az ugye egy széria karosszéria. Igen. Itt nyertünk egy kis súlyt a gépháztető üvegszálas, a csomagtérajtó, a jobboldali ajtó, polikarbonát került bele. Tehát, hogy így visszanyertünk egy picit, úgyhogy kb. Egy ilyen 40-50 kilóval lett nehezebb az autó, mint a kupás autó. Hát de akkor viszont a súlypontja sokkal lejjebb lett véletlenül, meg eleve középen, tehát hosszanti tengelybe is középen. Igen. Az valószínűleg azért segít. Pályán Igen. próbáltátok? Nem tudjuk pályán próbálni sajnos, mert ez a konstrukció így nem tud túl gyorsan menni. Tehát ennek a villanymotornak van egy maximális fordulatszáma, és ezzel a kerékkel ez körülbelül 150 valamennyi, és ezt a sebességet a rallycross pályákon nem érjük el, tehát hogy oda pont jó, de természetesen dolgozunk már rajta, hogy ez... Valami más áttételezése, valami más verzióval. Igen. Tehát dolgozunk rajta, hogy nyilván a pályán is szeretnénk hibrid versenyautókat csinálni, és a rallycrossba is gondolkodunk egy komolyabb fejlesztésen. És akkor ezzel már akkor átcsaptál akkor a következő kérdésre, hogy 21-re milyen tervek vannak, illetve hát reméljük a szezon időben elkezdődik jövőre, vagy idén. Szóval, hogy miben kívántok még fejleszteni, mit szándékoztok előrelépni? A rallycrossba ezt a kategóriát szeretnénk stabilizálni. A 2020-as év tapasztalatai alapján apróbb módosítások, finomítások. Tervezünk bele egy új futóművet, ami egy őlinc lesz, és kimondottan a rallycrossra lesz építve. És elkezdünk dolgozni azon, hogy szerintem 2021 végén már bemutatható állapotban legyen egy következő generáció. Nagyon jó. Mi a nagyságrend egyébként? Csak úgy mondjuk, hogy milyen kategóriával felel meg mondjuk a bérlése vagy az üzemeltetése egy ilyen hibrid rallycross autónak? Az volt a terv, mikor belefogtunk ebbe az egészbe, hogy a Super 1.6-hoz közelítsünk. Tehát nem cél, hogy feltétlenül megverjük a Super 1.6-ot, ugye eleve nem is slick gumival versenyzünk, hanem ugyanazzal a semi-slickkel, amivel a pályán. Tehát ez már eleve egy kis köridőveszteség, de élményben és tempóban nagyon közelít egy Super 1.6-os autóhoz a rallycrossba, viszont az üzemeltetése, vagy a pilóta felől a bérlési költsége, az pedig sokkal olcsóbb töredéke. Ez nagyon fontos nyilván, mert azért autóz mindenki mert szeret, főleg persze. ha nem kerül sokba. Így van. Igen, Igen, de azt sokszor elmondtuk egyébként a parkfelmében is, hogy a rallycross azért népszerű ennyire itthon is, mert ugye annyiféle kisméretű, olcsóbban üzemeltethető kategória van, hogy azt tudja vonzani a bérlőket. Hát meg rövid a verseny. Hát rövid a verseny. Hát az egész Igen. hétvégén nem megy olyan sokat az autó. Így van, úgy is terveztük az autót különben, hogy azért nem túl nagy a rásegítés, tehát azért csak körülbelül 60-65 lóerő, mert bizonytalan, hogy a rallycross pályákon mennyi töltési lehetőség van, ezért az autókat úgy terveztük, hogy gyakorlatilag egy komplett hétvégét végigcsinálunk töltés nélkül. Oh, wow! Tehát gyakorlatilag az utolsó futam végén is tudja ugyanazt a köridőt, még teljesítményvesztés nélkül tartunk csak az akkumulátor merüléssel. Úgyhogy nem látott konnektort. Úgyhogy a hétvégén nem töltünk egyáltalán. Az nagyon jó. És vissza is termel, jól hallottam? Igen, így van. Az is programozható, játszottunk vele elég sokat, úgyhogy gyakorlatilag ami a kupás autóba bekerült fékerőszabályzó, azt nagyjából nem használjuk, mert a hátsó visszatöltést úgy programoztuk, hogy pont annyit rásegít a fékezésnél a hátuljára, hogy... Hátul nem kell fék. Nem. Na nézzük.
hát így akkor valószínűleg jobb a gyorsulása, hogy hátulról is Igen. megtolja. Igen, az is meglepő egy picit, hogy úgy elrajtolsz vele, mint egy elsőkerekes Suzuki-val. Csak hirtelen megy. És úgy hirtelen elfogynak Igen. a fokozatok, és nem az van, hogy egy helybe esztergál az eleje, hanem, Igen. hanem tök jól Belelök a elindul. kanyarba. Igen. Nagyon érdekes. Meg nagyon szépen húzta a hátulját magával az első pár kanyarba, azt néztem. Szélesebb lett egyébként a nyomtáv? Azzal, hogy ilyen szélesítés van rajta egyébként? Persze. Aha. Tehát igazándiból azért lett ilyen széles az autó, mert a hátsó kerékagyakra ugye fölkerültek a villanymotorok, ez meghatározta nekünk a szélességet, és És ehhez állítottátok be az elején is? gyakorlatilag igen, a hátuljának a szélességéhez terveztük az első futóművet, hogy így Balanszban meglegyen. legyen Így van, kb. így van. És ha már így át kellett alakítani az elejét, akkor ott megcsináltuk, hogy egy GSM-es csőlengőkaros első futómű került Tehát bele. az is ilyen ás szintű futó. Igen. Ez is sokkal igen. komolyabb, mint a gyári. Igen. Persze. Igen, igen. Így az Intrax, ami benne van, az a szerencsénk, hogy a rallycrossban most már nagyon sok ilyen aszfaltos pálya van, mert igazándiból kemény egy picit a rallycrosshoz, még a legpuhább állásban is, úgyhogy ezért tervezzük, hogy építünk bele egy ölinszettet. Nem tudjuk mihez hasonlítani, de meghallgatjuk az idejét. Időmérés 47,530 ezred. 47,530-as. A teljes idő 1 perc 29,584 ezred. 1 perc 29,584 ezred. Hát ugye azt mondtuk, hogy Super 1006-tal meg Kitkárral akarnánk összemérni. R2-es rally autók szintjén megy, és az MK 1006-os majdnem Super 1006-ost azt megveri Feliciából, és a Swift Super 1006-tól pedig 7 tizedre van elmaradva. Azért az- Szemiszli gumival. Szemiszli gumival is, ugye úgyhogy azokon meg azért az- mindegyiken rallycross gumi volt, Igen. igen. Ez egyáltalán nem rossz. Nem, bizony. szerintem. Nem bizony. És ugye a Ádám R2 meg 208 R2, tehát a 200 lóerő környéki rally R2-eseket, azokat tudja gyakorlatilag tartani. ott vagyunk, mert ez is 140 plusz 60, tehát Igen. úszkve 200 lóerő. Igen. Igen, igen. Öltözhetsz te is, Csabi. Jó. Szerintem nyugodt szívvel. János, 47-530, a fiúknak már itt mondtam, hogy R2-es rally autók szintje, és a Swift Super 1006 van előtte 7,5 tizeddel, Hát ez egy rallycross autó. de az rallycross 200 lovas meg ugye az gyári. rallycross gumival, nem Igen, szemiszlékkel, igen. Szóval szerintem marha jó a kocsi, úgyhogy gratulálok hozzá. Köszönjük szépen. Másfajta vezetéstechnikát igényel, és ugye ezt szokni kell, hogy itt ha rányomsz a gázra, hogy tartod gázzal, kanyarodnál valahogy, hogy zárjon a sper, akkor a hátul is toll. És ugye néha miatt egy icipicit a alulkormányzat lesz a kanyar középen, és akkor így várni kell vele. De ha ráérzel, utána már éreztem, hogy mi a különbség, és inkább nyissak a kormányon, és megyünk így ilyen szebb íveket, ilyen pályásabb íveket kell menni, mint egy rallycross autóval. Igen. Tehát, hogy nagyon-nagyon érdekes élmény, de tényleg az, hogy sokkal jobban megy, mint a sima kupás. Tehát, hogy ránéz, és de jó, fogy el a fokozat, és akkor megy. Pont azt beszélgettünk, mondta Egon is, hogy a rajtnál is az a furcsa, hogy azt hiszed, hogy egy Suzuki-ba ülsz, és majd forog a Igen. kerék alatt, de nem, mert eltol. Igen. Hát ráadásul ugye kinyomott kuplunknál rálépsz a gázra, akkor elindul. Tehát, hogy ezt így viszonylag egyszerre kell csinálni, csak úgy jó a rajt. Ja, azért is építettünk bele a hidrolikus Igen, kéziféket, hogy azzal hogy össze még tud jobban fújni. Igen, tudsz mert rajtolni. a kézével ugye oldja a hátsó hajtást, és akkor viszont fel tudod rendesen fújni a benzinmotort, és akkor És akkor utána belengedsz elrajtol. mindenbe. Igen, tehát hogy érdekes, ebből látszik, hogy ezeket tanulni kell azért használni, de a kanyartempók, meg ahogy viselkedik, szerintem tök jó. Tehát, hogy mondom, egy picit szokatlan volt, hogy szélesebb, ugye benne ülsz, hogy ez egy kis Suzuki, és akkor mi van oldalt így ennyi, két oldalt. De azt teljesítményt úgy nem tudtok ugye mérni vele, de hogy így kb. Hát ilyen 200 lóerő körül van. Tehát, hogy azért, mert itt nagyon kellemesen megy. Nem olyan sűrűn fogynak el a fokozatok, tehát 4-esben mész hátul is, de az ott is olyan, tehát érződik, hogy van nyomaték. Igen. Egyébként az 1.4-es turbo kupáshoz képest fél másodperccel gyorsabb, az 1.6-os szívóhoz képest meg 1,3-mal. Nyilván az ugye a rajtban nagyon nagy előny, az összkerékkel Úgy megy elindul el. rajtba, hogy Igen. És akkor itt néztem még márkán belüli
valami viszonylag kisebb ember használhatta, mert tök magasan ül. Nekem az furcsa Aha. volt. Igen, nem tudom, ki ült ebbe az autóba. Én így nagyon szeretek nagyon alacsonyan ülni, és így annól még a Kupás Suzukival ugye úgy mentem, hogy így lettem ki az oldalablakon. Tehát gyakorlatilag a padlón ültem. Én nagyon szeretem a... Egyébként olyasmi a verseny, mint egy Suzuki kupa, hogy van ilyen roncsderbi, vagy a fiúk vigyáznak Hát, egymásra? mint ahogy ez általában lenni szokott, Igen. először megbeszéltük, hogy akkor mindenki azért próbál vigyázni a másikra, és ez egészen addig tart, amíg el nem rajtolnak. Hát én már... Mint mindig. Mindig, igen. Szerintem olyankor ugye egy kicsit olyan rossz is, hogy szélesebb, mert néha lehet, hogy úgy Ez gondolod, hogy nehézség, nem mész igen. neki a másiknak, de mégis. Igen, ez nehézség. Azért is csináltuk úgy az autót, hogy a rallycross szabály nem engedi, de itt a kupába, mivel egyforma autók, ezért szabályos, hogy a küszöb az nem egy üvegszálas szélesítés, hanem az egy erős acélhajtott lemez. És ezért, hogyha így összeérnek az autók, akkor a küszöb az elég nagyot felvesz belőle, úgyhogy... Kerék a keréken nem ér így össze. van, igen. Ez tök jó. És ugye szerencsére elég sok ügyes pilóta ül az autóba, ezért nagyon nagy harc van. Annyira megtolja, hogy hamar elfogy Az egyes, az nagyon gyorsan Tehát, hogy nem elfogy. számítasz rá, hogy ilyen hamar el fog fogyni. Nem menőn húzza át első Az külön tetszett, hogy így a kanyarba járatkor el tudsz szépen a hátuljával fordítani. És akkor már egyből sokkal jobb a szög, ahol ki kell jönni. Igen. Abból látszik, hogy versenyautó, hogy az első sikán olyan nyugodt vele. Ja, hát látszik, hogy meg se reppen. Semmi. Terin át kell menni rajta. És tényleg az üzemanyag tartály maradt az eredeti? Maradt, igen. De gondolom nagyon keveset kell bele Hát tankolni. borzasztó keveset. Igen, tehát hogy így. Amikor kipróbálhattam ugye a Super 1.6-os Suzuki-t, abban 15 literes a rallycross verzióban, és itt van ugye, ahol most nektek van a aksi, ott van lent egy ilyen Aha. víztartályszerű, tehát Igen. és annyi a benzin. A teljes idő 1 perc 29,300 ezred. 1 perc 29,320-as. Egy tizeddel, majdnem másfél tizeddel gyorsabb, mint te, meg 530-at volt, ő meg 406-ot tudott. Igen, egyébként helyet nem számított az abszolútban állunk, de hát ugyanaz a 47 közepre azért az nagyon jó. Igen. Kicsivel több mint egy tizeddel tudtál jobbat menni, a 47 530-ra lett 47 406, és a két kör is tied, tehát hogy ilyen két tizedes különbséggel sikerült javítani az időn, ami már nem életveszélyesen sok, de látszik, hogy azért egész jót kiautóztatok. Milyen élmény menni vele, Csabi? Nekem nagyon tetszett egész őszintén, szóval pont annyival erősebb, mint szóval jó esik az ereje, tehát nagyon kellemes, ahogy tol, mint valami nagyon nyomatékos, de kis motor lenne benne. Meg nekem az egyensúlya sokkal jobban tetszik, olyan gyönyörűen be lehet csúsztatni a kanyarba a hátulját, szóval hiába hát elsőkerekes, vagy most összkerekes, vagy hívhatjuk bárhogy végülis összkerékhajtású, de lényeg az, hogy a kanyar bejáraton is olyan gyönyörűen be lehet mozdítani az autót, hogy igazándiból élmény vele kanyarodni, és a kijáraton is most, ha kicsit megtolja az elejét, semmi gond, mert tényleg állni kell a gázon, aztán végül is kijön belőle. Úgyhogy nekem nagyon tetszett, és gratulálok hozzá, mert tökre élvezhető. Köszönjük szépen. Úgyhogy nekem tetszett.
Egon, nagyon szépen köszönjük, hogy hoztad, és elvárunk majd az új fejlesztésekkel is az év vége felé. Természetesen jelensd, ha kész van. Mi pedig már is átváltunk, és akkor megyünk egy másik szakákba, és jön egy újabb rally autó. Támogatónk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. Aki nézte az egyik legnézettebb adásunkat, amikor a két Subaru VRC ment egymás ellen, annak ezt az úriembert már nem nagyon kell bemutatnom, egyébként őt Csík Zoltánnak hívják, és találta a garázsában még valamit a ProDrive-tól, az áll nektek bal oldalon, nekem jobb oldalon. Viccet félretéve át, ennek a csávónak 3 VRC-je van, ez a harmadik, a legmodernebb, és ugye ez egy nagyon más érát képvisel, Zoli, hiszen a korábbiak ugye még a 2 literes turbo az régi nagy korszakból, amit ugye befagyasztott egyszer csak az FIA, és azt mondta a 2010-es évek elején, hogy innentől 1.6-os motor, ez lesz a világmotor, és a mellettünk látható Countryman VRC az ennek az egyik első példánya. És hát neked van egy ilyened is. Mi az alapvető különbség a Subarukhoz képest, amivel már mentünk itt? Köszönöm, hogy itt lehetek, és én is üdvözlök mindenkit. Igazából hatalmas különbség van a Subaruhoz képest. Ugye eleve köbcentibe veszítettünk 400 köbcentit, ezzel nem kevés lóerőt és nyomatékot is veszítettünk, illetve nagyon sok elektronikát és műszaki megoldást is elhagytak belőle, amiket a Subaruba erőteljesen alkalmaztak. Ugye ott is már éreztétik is a 2 között, a 7-es és a 12 között ugye a 3 aktív, 2 aktív, gyakorlatilag ebben 0 aktív van, ebben elő-hátul egy mechanikus per van, középen meg fix a hajtása, tehát a közepén semmit nem tudunk állítani. Illetve ugye a motorján is, ahogy ezt a 400 köbcentit elveszítettük, itt is ugye egy sokkal kisebb turbó van rajta, tehát hogyha összehasonlításképpen nézzük, ugye ez azért százalékos arányban elég nagy ez a 400 köbcenti, tehát ugye a turbója is lényegesen kisebb, az intercoolerje és a motortért is, ha megnézzük, sokkal egyszerűbb benne minden. Viszont amiben szerintem elég sokat fejlődtek és jobb a Subaruhoz képest, ugye a futómű és a súlyelosztása. Tehát, hogy ez összehasonlíthatatlanul jobb a Subaruhoz képest. Akár egy rugóútba, akár egy, én úgy érzem, hogy féktávba jobban lehet vele helyezkezni, tehát, hogy jobb a súlyelosztása. Ezen azért szerintem nagyon sokat tudtak nyerni, de én úgy gondolom, hogy ez a lóerőt és a nyomatékot sajnos nem pótolták vele. Valljuk be a nézőknek, hogy ugye ez egy murva autó alapvetően, és te is eddig, amikor mentél vele murván használtad, és most a kedvünkért az egyébként meglévő aszfaltszetre átépítettétek, és te is most próbáltad itt ki először. Milyen volt először aszfalton menni vele? Igen, ez gyakorlatilag a BZ-vel egy 1,5 hete beszéltünk róla körülbelül, hogy mi lenne, hogyha elhoznánk. Na végül is semmi akadálya, megvan hozzá mindenünk, úgyhogy építsük gyorsan össze. Igazából én is tényleg most mentem vele, talán egy 5-6-8-10 kört mentem vele. Másabb, nagyon sokat kéne még szerintem rajta állítani, egy picit ortolós még. Setupra most azt hiszem egy spanyol aszfalt setup alapbeállításunk van, amit szintén a ProDrive-tól kaptam. Azokkal a beállításokkal megyünk most. Én úgy gondolom, hogy még nagyon sokat kéne rajta állítgatnunk, mert ez még nem az, amivel szerintem nagyon jó időt lehetne menni, de nagyon jó érzés vele menni, tehát hogy nagyon jó, tényleg nagyon jól lehet vele a kanyarokba menni, viszont nem szeretném ismételni magam, de itt is a motorerő tényleg hiányzik belőle, tehát hogy nem úgy lehet egy kanyarból kijönni, vagy egy kigyorsításból így kijönni vele, illetve majd ugye ti is látni fogjátok, ez a szekvenciális 6-sebességes váltó van benne, ez a teljesen mechanikus. Azért nem is tudom, hogy a Csabi vagy a Jani volt, aki gyakorlatilag a lepkeváltót, amit egy ujjal lehet, azt is úgy... Ő azt is karból húzta. Igen, ő azt is karból húzta, úgyhogy most ennél az autón ezért ezt hoztad. Igen, most ezért, Majdnem lehet. Neked való. Igen, ez neked való, úgyhogy ezt nem tudod elrontani, ezt húzgálhatod benne. Igen, ez pont az időszak volt, amikor ugye letiltották, hogy minden ilyen könnyed legyen, és itt meg kellett húzni, azóta már visszatértünk Régen oda. láttam sok Solberg belsőt, valószínűleg onnan megvolt a mozdulata, hogy ő csinálta, úgyhogy ilyen helyzeti előnyöm volt vélhetően. Igen, lehet, vagy a sok BMW, amit vagy vezettél a lepkeváltóval, lehet, hogy az segített rajta. Csabi, ez a kocsi közelebb áll elméletileg egy R5-höz, egy jelenlegi komoly R5-höz, mint a Subaru VRC. Ez mit vársz tőle egyébként?
Elsődleges célkitűzésem, hogy az aszfalton maradjak. Ez szerintem mindenkinek fontos tény. igen. Többünk érdekel. Igen. És hogy felhúzod az ablakokat. Igen. Ezzel le se lehet engedni. Akkor jó. Készült. Na mindegy, szóval viccet félretéve. Nyilván azt várom, hogy nagyon-nagyon jó élmény legyen vele menni. Egy erőtnél talán gyorsabbnak kéne, hogy legyen, nem? Elméletileg igen, mert ugye motorerőbe többet tud, Azért mint az annál erőt, jobb. tehát Igen. hogy ugye itt sokkal több mindent engedélyeznek azért a motor részen, azért erősebbnek kell lenni, mint egy erőtnek, különben nem lenne ugye értelme a VRC-nek Igen. meg az erőtnek, tehát hogy erősebbnek kéne lenni. Szerintem futóműbe is többet engedélyeznek rajta, csak ugye itt azt is vegyük figyelembe, hogy ugye ez egy 2011-es Igen. autó, tehát Igen. hogy itt megint az a 9 év alatt, mint ugye a Subaruhoz képest, a 2005-6-hoz Sok képest minden. a 11, már sokat fejlődtek a 6 év alatt, de most a 9 év alatt megint én úgy gondolom, hogy iszonyatos sokat Futóműve az fejlődtek. erőt szerintem nagyon jó. nagyon-nagyon okos. Az nagyon, nagyon okos. meg ugye láttuk mi is, ugye a erődből már elég sok volt itt szerencsére, hogy ott is a generációk évek alatt is javult. Valamint az erődből mentünk már nagyon jó beállítottal, ami pont úgy gyorsított ki, úgy fordult, ahogy kell. Ez nyilván hátránya Mininek. Szóval szerintem, ha valahogy az R5-ös időkbe belekavarunk, az kb. Oké-nak gondolnám én, mert az autó lehet, hogy többet tud, de nincs úgy annyira beállít, szóval úgy kb. Én oda lőném így elsőre. János maga mit vár? Én is valami ilyesmit, meg azt, hogy élvezni fogjuk. Igen, az R5-be akár ugye láttuk, főleg Buta Robi mesélt is, hogy a saját Skodájában, hogy évről évre milyen gátlók jöttek ki, és mennyivel gyorsabb lett. Tehát, hogy azért az egy nagy kihívás. Ugye ez tényleg egy 9 éves autó, tehát így kell ránézni már a konstrukcióba. De ettől függetlenül most főleg, hogy Zoli mellett ültem egy kicsit, tehát hogy teszi a dolgát, meg megy előre. Úgyhogy... Hát meg egyébként azért azt ugyan felvételünk nem nagyon van róla, de ezt meséljük el, hogy amíg mi ebédeltünk, Zolit játszogatott, akkor ment vele Igen, először. megnézte, hogy jó-e. Hát összekoszolt a pályát elég rendesen gumival. Tehát... Mármint gumival. Igen, Így igen, van. Ő szeret keresztbe menni, azt Igen, láttam. igen, sikerült is. Nagyon látványos volt, hogy nem biztos, hogy azt tudjuk, de majd megnézzük. Nézzük Meg meg, az hogy... nem gyors. Nem gyors, igen. Nagyon látványos. Nézzük meg, hogy ki fog kezdeni, játszátok le, és aztán ugyan már megtanultátok, de akkor lehet melegíteni vele. Mehet ő most. Mehet. Az elején ment. Ebben biztos van valami megfontolás. Már előre gondolkozik. Tuti. Nem, az előbb választottam, hogy én menjek most. Ennyi. Átadtam jogot. Most választotta, hogy ő menjen. Most igen. Nyugodtan melegíts, amíg úgy nem érzed, hogy jó. Értem, hogy neki. Mennyi benzin van benne? 40 liter körül, úgyhogy Akkor, amíg mehetsz vele. érezzük, Hoztunk hogy még jó. benzint, úgyhogy ha kell. Ne a Jágost! Sose Meg leszünk kész. lapátot is hoztak, ha... Illetve ehhez van egy tartalékkasztnink is, hogyha minden kötél szakad. Nem gondoltam ma vásárolni. Én vagyok az egyetlen, aki nem martalak meg, csak szólok. Közepes Yokohamánk van? Igen, Nagyon ugyanaz, helyes. mint a Subaru-kon volt. Ugyanaz, mint a Subaru-kon van. Gyakorlatilag szerintem ugyanaz. Azért nagyon menőn néz ki ez a kocsi, nekem nagyon tetszik. Teljesen más Igen. képet adott, ahogy ugye Murva a futómű után föltettük. Abszolút. És így engedtük lefelé, mondom, ez így, ez Egész mondom, basszósan néz ki, nem? igen, mondom, ez így elég Én jól mondtam, néz hogy át ki. kell építeni. Én mondom, ez így egész jól néz ki. Szeretsz vele egyébként Murván menni? Tehát, hogy így... Nagyon jó vele Murván menni. Tehát, hogy én Murván ideig ugye a VFTS-sel mentem még a Zsigulival, tavaly mentünk Veszprémbe, nagyon kezes. Tehát, hogy igazából tényleg ahova fordítod, ott oda ment. Ott annyi szerencsénk volt, hogy mielőtt mentünk Murván, előtte kim volt a mérnök és segített a beállításokba. De hát neki, tehát ugye ProDrive mérnökhöz híven olyan kérdés, hogy mezőny elején megyünk, közepén megyünk, mennyi felhordás lesz, tehát hogy olyan keresztkérdéseket rakott föl, hogy akkor hova tekerjük a gátlókat, Igen. a stabilizátorból, milyen segédrugókat rakjunk, milyen magasságokra. Mondtam neki, hogy igazából mi végig akarunk menni és jól érezni magunkat, úgyhogy ha mondom, van felhordás, akkor van, ha nincs. igen. De olyan jól sikerült tényleg beállítani, hogy ahova fordítottad a kanyarba, hogy kellett még egy picit befele, akkor még fordítottál rajta, nagyon jól ment, tehát hogy nagyon jól sikerült beállítani. Lehet, hogyha most is hoztuk volna, akkor ő nagyon sokat tudott volna segíteni nekünk. Jaj, Most, hogy kipróbáltad aszfalton, van olyan indítatás? Palack? Igen. De jó, majd kapsz egyet a szítól. Eldurrant. Most erre nem mondok semmit, jó? Ne is. Kiszellőztessük meg kurva bütös.
Jó, büdös is lett. Igen, De azért figyelj! szellőztetünk egy kicsit. Megoldottad, hogy ne tudja lehúzni az ablakot, most már belülről... Most Nem, elgázosított most az egész. összekoszolta, most összehabozta. Tehát, Nem, szerencsére ebben nem hab van, hanem egy ilyen speciális, úgyhogy nem habozta nagyon össze, ez ilyen gázos valami lett benne. Nem csak, mert felhúztam középre, és nem lett áram, semmi. Nem, ha felhúzott középre, akkor Várni ugye kell. egy picit várni, amíg ugye betölt. És ugye rögtön áthúzhatod ebbe a részébe is. Én csak azért szoktam ide tenni, hogy itt ugye egy kis Nyomjak olajnyomást kuplungot? tudjuk. Nem szoktam kuplungot, azt mondja a mérnök, hogy ne nyomjunk kuplungot, mert nagyon előfeszíted a főtengely fele, és még ugye nincs olaj. Jó. A támcsapágyaknál, mert ugye még nincs olajnyomás, úgyhogy gyakorlatilag itt látod ugye az olajnyomást rajta. Akkor ennyit, hogyha fölnyom, akkor én áthúzom ide. Szóval azt akartam kérdezni, most, hogy kipróbáltad aszfalton, megzavarta a lelki életedet annyira, hogy akarnál-e a Subaru helyett ezzel menni aszfalton, vagy ez azért inkább megmarad Murva autónak? Hát én úgy gondolom, hogy inkább megmaradna Murva autónak, de nem zárom ki a lehetőségét, hogy egyszer kipróbáljam aszfalton is. Nekem ahogy mentél vele, egy nagyon látványos volt, a szerelők is azt mondták, hogy nagyon gyorsan belelendültél, hogy nem szoktál ennyire gyorsan vadulni, és látszik, hogy könnyen kezdtél el gyorsan menni vele, tehát látszik, hogy nem lehet nem hülyeséget mondok, nem azt, hogy nem lehet egy nehéz vadat gyorsan menni, de nehéz, de gyorsan lehet hozzá akklimatizálódni, inkább így fogalmazni. Igen, tehát ahogy említettem, ugye a Murván is nagyon gyorsan meg tudtam tanulni, hogy kell vele, én nem azt mondom, hogy gyorsan menni olyan szinten, ahogy én tudok vele menni. Így aszfalton is elég hamar meg lehetett találni a közös hangot vele. Én úgy gondolom, hogy ezek az autók ugye úgy építik őket, hogy az ember köré építik. Tehát itt tényleg az van, hogy ha bekötöm magam, akkor elérem a váltókart, elérem a kézifékkart, elérem a tűzoltórendszer kapcsolóját is, ugyanúgy, mint a gyújtás kapcsolót is, tehát hogy gyakorlatilag minden kéznél van rajta, igen, és nem kell keresni, kézre áll a kormány, tehát pont abba a pozícióba állunk, ahogy beülök, a pedálok is úgy vannak, tehát hogy nagyon hamar rá lehet érezni, illetve tényleg ahova kormányzunk, oda megy. Tehát a féket is nagyon hamar meg lehet rajta érezni. Tehát, hogy én úgy gondolom, hogy ezeket nagyon jól megtervezték, nagyon sok emberóra van benne, hogy ezek így néznek ki, igen, és így lehet velük menni. Igen, mondjuk azért ProDrive-nál ebben viszonylag ügyesek mindenféle kategóriában, igen. mindenféle márkával. Nagyon kíváncsi vagyok. Az tök vicces, ezt kérdeztem a szerelőktől, hogy miért marad néha magasan az alapjárat, és mondták, hogy azt még a mérnökök se tudják. Igen, tehát hogy ugye ez egy ilyen magas nyomású befecskendezéses rendszer van benne, és a pillangószelepető ilyenkor alapjáraton nem csukja vissza, üzemanyagnyomással játszik, és egy picit fönn tartja. Aztán utána elengedi. Utána elengedi, igen, egyszer, csak volt kint a mérnök, azt mondta, hogy ezzel ne foglalkozzunk, tehát igazából. Az, hogy majdnem 4-et kell váltani az első kanyarig, mennyire durva. És olyan nagyon nem gondolkozik váltások közben. Igen, annak ellenére, hogy ugye ez egy mechanikus. Igen, nagyon komoly. Egy elég jellegzetes hangja is van, ahogy halljátok, tehát hogy... Igen. Mozog azért a hátulja. Igen. Hopp, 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 hopp. Az megint szép felvétel lesz. Igen. Tudja, hol vannak a kamerák azért. Próbál olyan mindenhol, részen, tehát hogy... Ugye egy kanyarral tovább jutott. Nem, azt másikánban láttam, hogy megmozdul a hátulja, szerintem még mindig ide.
mondta, hogy tud ő is körzőzni. Igen. Na halljuk. Nagyon kíváncsi vagyok. Mérés első kör 43,891 ezred. Na majd most rúgik a majom a vízbe. Teljes idő 1 perc 24,330 ezred. 1 perc 24,330-as. Úgy van, hogy egy körön kap az S12-től 5 tizedet, az S7-től meg 3 tizedet. De gyakorlatilag a Fiesta R5 Evon meg a Pólón kívül az összes többi R5-öt meg megveri. Na, Csabi, hát először is gratulálunk, mert láttuk, hogy nagyon szépen tornáztál a második kör elején. Igen. Most nem ott, ahogy úgy. Igen, Jani epésen megjegyezte, egy kanyarral tovább jutott. De majd elmeséled. Az időeredmény egyébként 43.891, ami azt jelenti, hogy az S7-nél 3 tizeddel, az S12-nél pedig 5 tizeddel lassabb, és gyakorlatilag a legutolsó Fabia meg a Polo van előtte R5-ből, de azért a korábbi Fabiakat és Hyundaiokat azokat mind megfogja, tehát kb. Már most ott vagytok, amire számítottunk. Aha, pedig igazán a rajt szerintem egész jó Az volt. nagyon, az nagyon adta. Tök jól elindult. Könnyű volt vele elindulni, valahogy úgy érzem. Igen, egyszerűen könnyű volt vele elindulni, semmi olyan nagyon gáz nem volt. Nyilván lehetett volna jobb a kör, mert nem volt még igazán meleg a gumi, mint kiderült. Azt néztem, hogy ide kicsit lecsúsztál például a jobbosba. Igen, tehát nem volt elég pontos se. Motorerőben nagyon jó az autó, szerintem erősebb, mint egy R5, érezhetően sokkal jobban megy előre. A kanyaríven vagyunk lassúak egy picit, mert nagyon sokat húzgáltam a kézit, vagy azért, hogy lehagyjon a hátulja, vagy ha esetleg kicsit megcsúszott volna, úgy örültem volna. Aztán csúszott, tehát nem az, de a kanyaríven vagyunk picit lassúak jelenleg. Egyébként biztos, hogy R5-nél jobb időt tudnánk vele menni. Hát látszik, hogy a fele R5-öt már így is megfogjátok. Azért mondom, hogy ennyi még bőven van benne, hogyha egy picit valahogy az elejét tudjuk fordítani íven. Úgyhogy, de nagyon de jó vele menni. Szuper. Nagyon jó kocsinak tűnik. Nem tudom, tudja, hogy érződik, főleg te, aki mind a két autóval sokat mész, hogy gyengébb a Subaru-nál, de viszont, hogy az R5-nél meg erősebb, tehát élmény szinten nagyon-nagyon jó ez is. Az a furcsa, hogy tök hamar leforognak a fokozatok, hogy állandóan világít a sok LED, és még úgy menne. Igen, ezt a mérnök is nekem is mondta. Én is egy picit későn szoktam váltani rajta, és akkor mondta, hogy nem, már előrébb, úgyhogy lejjebb is hozta a ledeknek a fordulatot is még, hogy tényleg időbe tudjunk, de tényleg az van, hogy 2, 3, 4, 5, 6, és nagyon gyorsan kell nagyon húzgálni, tehát hogy nincs pihenő. Én sem számítottam ilyen sok váltásra, mondjuk tök könnyű, tehát nagyon jó a váltója, mert föl is, vissza is, teljesen hiba nélkül, nagyon jó volt. Meg tényleg, ahogy Zoli mondtad, annyira egyedi a hangja, hogy 1000 közül meg lehet ismerni. És ahogy a Csaba is mondta, nagyon könnyű vele megtanulni menni. Igen. Tehát... Ezért próbáltam többet csúsztatgatni, mindig ez van ilyen ALS-es autók, hogy nagyon fáj, amikor nem adhatok gázt, és hallom, hogy durrog, puffog, minden, mondom, gázt kéne adni. 785 ezred. Most ő nyert egy tizeddel. Nem baj. 3,785-ös. A teljes idő 1 perc 22,940 ezred. 1 perc 22,940-es. Konkrétan így két körön például már csak 2,5 tizeddel van elmaradva a legutolsó Fábiától. Azért az két körön, azért mondom, az hogy ha egy az levegővétel. íven egy picit gyorsabbá lehet a beállítás, és ez csak beállítás. És ez csak beállítás, hiszen alá lettek rakva futóművek. Akkor kényelmesen meg. Akkor a jelenlegi harabdálja. majdnem top R5-öt lehet vele tartani. Ebben biztos vagyok. Nekem is csak az egyesbe raktam, mert az segített. Igen, ez. Az. Én addig nem szoktam kirakni. Ettől engedi el. Hanem Figyelj, akkor És nekem nagyon bejön így aszfaltbeállítással. nem pejoratívan, de elmondhatjuk, hogy ez az első mini, ami olyan időt ment, amit Amilyet elvárunk vártunk. egy Igen. minitől. Tényleg.
Igen, volt már itt sok mini, de ez legalább tudja a dolgát. Igen. Sok mini volt itt, de valahogy egyik se adta ki annyira. Pedig alapvetően szeretjük a miniket, de nem mintha ennek sok köze lenne a minihez. Igen. És Jani bácsi kikászálódik. Az imént Csabi nyert egy tizeddel, most te, 43-7-85, ami azt jelenti, hogy már csak 2 tizedre vagyunk az S7-től, és továbbra is azt tudom mondani, hogy a Polo R5 és az utolsó Fabia, ami tud nála gyorsabb lenni. Minden Hyundai-nál és minden korábbi Fabiánál jobb. És két körön pedig azt néztem, igen, 2 körön pedig mindössze 2 tizeddel van elmaradva a utolsó Fabiától. Alapvetően nekem főleg a második kör nagyon tetszett. Addigra hogy rájöttem, hogy kell rárakni az ívekre, hogy ne tolja el az orrát. Picit így fogtam fékkel, meg egy kicsit még a fékkel is így belebólintattam, hogy meglegyen az a pillanat, és utána meg hadd szóljon. És tök szépen kifordul ívente, tehát ha utána nem az van, hogy nagyon eldobja magát keresztbe, tehát az nagyon tetszett. Ott már a féktávon egy picit a jobb eleje már blokkolt is, tehát oda már úgy mertem bemenni. Úgyhogy nagyon jó, nagyon jó. Ugye ez, hogy ilyen kicsit ilyen mechanikusan kell vezetni, ez nekem kedvez, mert én ugye jobban szeretem így határozottan csinálni mindent. A fék is olyan rajta, hogy úgy odalépsz, és tényleg úgy nagyon meg akar állni, és mindent lereagál azonnal a kocsi. Úgyhogy nagyon bejött. A rajt is jó volt szerintem. Egy picit hamarabb váltogattam el. Az főleg a második körön, de egyébként, hogy mennyire igaz, hogy a második köröd erős volt, most összehasonlítottam gyorsan a Fabia R5-tel, hogy 6 tizedet kap az első körön, és abból 3-at rávertél a másodikon. Igen, ott mert csak éreztem 3 tized azt, maradt. Igen, tehát a második kör, tényleg ha állítgatnátok, akkor itt azért sokat lehetne. ott éreztem azt, hogy már kezd ugye összeállni a fejembe, hogy kell ezt az autót vezetni. Persze lehetne tekergetni, stb. Nem feltétlenül így fordítanám el a kanyar legelején, de így is tök jól vezethető, és tényleg amit mondott az Zoli, hogy tök hamar azt érzed magad benne, hogy otthon vagy, és akkor utána így egy kicsit, úgy egy kicsit, és akkor innentől kezdve meg szerintem olyan szempontból jó ez a tulajdonság, hogy állítgatni, meg akkor tényleg hamar elkezdheted, igen, mert érezni fogod, hogy mi a különbség. Záró kérdésként, ezt könnyebb megszokni, vagy egy új R5-öt? Úgy megszokni, hogy merjél vele gyorsan menni? Fű, ez egy nehéz kérdés. Mert azt láttam, hogy meg Csabi is azt mondta, hogy tényleg tök gyorsan beleszoktatok, tehát hogy nem kellett sokat gondolkozni. Igazából nyilván R5-be is, csak azért R5-ből már nagyon sokat tapasztalat. A Frici R5-jébe ott nagyon hamar beleszoktunk, mert az Frici úgy állította be. Az tehát, eleve jól mozgott. Igen. Alapvetően szerintem ebbe is. Szerintem egy jó R5-be meg ebbe kb. Ugyanolyan nehéz. Nekem ez azért tetszik jobban, mert jobban megy előre. Tehát ugye erősebb, és az nagyon jó. Én azt gondolom, hogy ez jól beállítva, az egy gyorsabb autó tud lenni, mint egy R5. Zoli, itt a feladat. Nagyon-nagyon szépen köszönjük, hogy hoztad ezt is, a nézők meg pláne. Nektek köszönjük, hogy velünk voltatok, és kövessetek bennünket Instán, YouTube-on és Facebookon is. Jövő héten találkozunk, sziasztok! Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.